Hagyják kamerát, már ide. Jó van. Gyere előrébb. Nincs majd, amit eldobtuk. Kesztyűmet. Oké? Elkészül, vigyázz, rajt! Right, eltűnt, jó. Gyere, szálljál. Racer number 1, racer number 2, with me. Föl, várjás, mutatom. Battery? Nem. Megvan. Megvan. Gyere gyorsan, Na. valaki bekér. 3, 2, 1, és mehetünk! Jaj, vissza! Kikapcsolod neki? Gyere! Biztos, hogy ez spinás. 3, 2... 1, most! Az jobban megy. Kurtuk a rajtot! Gám, elő! Kerlek. Nyomd meg őket! Nem áll, kapolod. Kifejre! Egy. Megyünk? Fogom. Parking.